Ágnest illeti a szó. Tisztelt Ház, egy vallomással tartozom önöknek. Ez nem az én kérdésem, és nem is nekem kellene elmondanom. Ez a kérdés Varjú László barátunké, aki ma nem kérdezhet. És azért nem kérdezhet, államtitkár úr, mert az önt foglalkoztató állampárt koncepciós perbe fogta őt azok után, hogy már kétszer legyőzte önöket Újpesten és Angyalföldön, és nincs kétségem afelől, hogy Varjú László harmadszor is győzni fog március 23-án. Nagyon szépen köszönjük az eddigi támogatást. Ugyanakkor rendkívül fontos, hogy az általa képviselt választópolgárok kérdése eljusson ide, amit nyilván feltett volna önöknek, ha egy demokratikus jogállamban élnénk, ahol független az igazságszolgáltatás, és nem önöket, hanem az igazságot szolgálná ki ez az igazságszolgáltatás. Mondom tehát a kérdést. Hogyan lehetséges az, hogy a kormány mindössze 3%-kal korrigálta a nyugdíjakat, miközben a nyugdíjas kosárba rakott termékek 13%-kal drágultak? Milyen kormány az, amely a nyugdíjak értékállóságával kapcsolatos intézkedést is arra használja, hogy csökkentse a nyugdíjak értékét? Államtitkár urak, hölgyek és urak, vajon tisztában vannak-e azzal, hogy Újpesten és Angyalföldön mennyit költ az ellenzéki városvezetés arra, hogy az idősek ne menjenek tönkre önök miatt? Hogy van-e elképzelésük arról, hogy a bevásárlás után mennyi pénz marad a nyugdíjasoknak rezsire, gyógyszerre és az unokáikra? Hogy van-e önöknek fogalmuk arról, hogy milyen az időskor egy végigdolgozott élet után úgy, hogy minden hónapban egyre kevesebbre telik a nyugdíjból? Én nem tudom, milyen emberek lehetnek önök, nem ismerem önöket, valószínűleg jobb is ez így. De azt tudom, hogy egy baloldali ember soha nem venne el azoktól, akiktől ezt az országot kapta, mert baloldalinak lenni nem divat kérdése. És mielőtt a 13. havival jönnek, nem Gyurcsány vette el, és amennyit önök elvettek a svájci indexálás kivezetésével, ahhoz 16. havi nyugdíj se lenne elég. Éppen ezért Varjú képviselő úr nevében kérdezem, miért negyed akkora a nyugdíjemelés, mint a nyugdíjasokat érintő infláció?